Sziasztok! Dékány Dániel vagyok, és azt szeretném bemutatni, hogy milyen problémák merülhetnek föl egy felvétel hang sávjánál. Az elsődleges probléma az szokott lenni, hogy a hangfelvétel nem túl erős, utólag erősíteni kell. Ebben az esetben sajnos a zajt is erősítjük vele, és sistergés lesz a háttérben. A másik probléma, ami fel szokott merülni, hogy ha távolodunk a kamerától, hogy sajnos a hangfelvétel elhalkul, mint például most is. Azt hiszem, nem is hallatszik, majd megfeliratozni fogom, hogyha ez nem hallatszik. Viszont nézzük meg, hogyan lehet ezt a problémát megoldani olcsón. A megoldás pedig nem más, mint egy drót nélküli mikrofon, amely együtt mozog a beszélővel, és így nem halkul el a hangja a beszélőnek, akármilyen messzire is megy, akár még el is bújhatok. Persze csak addig, amíg a jelerősség megfelelő, és a számítógép veszi a hangunkat. Ilyen mikrofonokat lehet venni, vásárolni a boltban, sok gyártó gyártja. A professzionális mikrofonok 100-200 ezer forint körül vannak, a olcsóbb gyártók meg 20-30-40 ezer forintért is gyártanak már ilyeneket. Ezekhez sajnos vásárolnunk kell egy hangkártyát is, mivel nem lehet közvetlenül csatlakoztatni a számítógépbe. Olyan is van, amit közvetlenül lehet csatlakoztatni, ez is 30-40 ezer forintba kerül, amelyet egy kezdővállalkozó, aki vagy csak egy hobbiból videoblogot készítő ember nem engedhet meg magának, vagy legalábbis nem mindenki. Hogyan lehet megoldani mégis ezt olcsón? Jelenleg én egy 0 forintból elkészített készüléket használok. A készülék egy mikrofon, a mobiltelefonomhoz van csatlakoztatva a mindegy alkalmazás, a számítógéphez küldi a hangját a mikrofonnak. És a mikrofon maga is elég olcsó volt, mivel egy headsetből készítettem, a segítő már át is nyújtja nekem a headsetet. Ez egy jó minőségű headset, amit én használok, az egy ingyen hozzám vágott dolog, amit egy olcsó mobiltelefonhoz adtak. Egész egyszerűen a mikrofon fölött elvágtam a kábelt, levágtam az összes fülhallgatót, a fölösleges fülhallgatót levágtam a headsetről, így egy szál drót maradt, és az egy szál drótot ráragasztottam egy szőrre. Majd a szőrt beragasztottam a ruhámba. Itt látható, lehet, hogy nem fókuszált a kamera. A szőr arra hivatott, hogy a sistergést, amit a mozgás közben a ruhám hozzádörzsölődne a mikrofonhoz, és a mikrofon a bőrömhöz, és ez sistergést keltene. Ezt hivatott csökkenteni, egész jól csinálja. Ez a szőr, ez egy sima plüsteknős, összetölt plüsteknősnek a szőréből készült, nem egy drága eszköz, úgyhogy ez is a szemétből került elő, mint hogy a mikrofon is kidobásra várt volna, mert semmire nem használható, annyira rossz minőségű a hang ezeknek a fülhallgatóknak, hogy nem használható semmire. Erre még tökéletesen jó, hogy ingyen egy viszonylag jó minőségű drót nélküli mikrofont készítsünk magunknak, és ezzel egészen megdöbbentően jó minőségű hangot lehet fölvenni, akár meg nagyobb távolságról is. Ajánlom mindenkinek, aki videoblogot készít, vagy konferenciákat tart.